Egyetlen harapással szétzúzza a krokodil koponyáját. 90 kilós testében nagyobb erő rejlik, mint bármelyik nagymacskában, arányaiban erősebben harap, mint az oroszlán vagy a tigris. A jaguár a természet legtökéletesebb fegyvere. De vajon mit szólna, ha szembe kellene néznie az afrikai szavanna királyával? Ki az igazi csúcsragadozó? A dzsungelszellem harcosa, vagy a szavanna koronás ura? Ha Afrikában az állatok királya az oroszlán, akkor Dél-Amerikában a jaguár az. Mindketten a csúcsragadozó szerepét töltik be a saját birodalmukban. De ki győzne kettejük közül? Az összehasonlításhoz képzeljünk el két felnőtt magányos hímet. A jaguárt az ősi aztékok egy isten megtestesülésének tartották. Tiszteletére véres szertartásokat és küzdőjátékokat rendeztek. Az erdőben találkozni ezzel a macskával egyszerre hatalmas szerencse és hatalmas veszély. Jaguárból kevés van, és az őserdő mélyén élnek, ahová az ember nehezen jut el. De az erdőket írtják, az állatok területe zsugorodik, és a rezervátumokban sincs elég hely mindenkinek. Fontos megjegyezni, hogy a jaguárok általában kerülik az embert. Emberevővé jellemzően az öreg, sérült vagy beteg állatok válnak, amelyek már nem képesek elkapni szokásos zsákmányukat. Néha egyszerűen holttestekre bukkannak. Tudományos megfigyelések szerint az ember az egyik legkevésbé tápláló és legkevésbé előnyös táplálék a ragadozók számára, ráadásul kellemetlen változásokat okoz a szervezetükben. Ez egyébként az emberre is igaz. Miért gyakorolták mégis egyes ősi törzsek a kannibalizmus? Az okok változatosak, sajátos szertartásoktól az élelem hiányig. Egyes hitek szerint az ellenség szívének elfogyasztásával megszerezhetjük az erejét, de a rendszeres emberevés súlyos egészségügyi kockázatokat rejt, ezért a civilizált társadalmak gyorsan felhagytak vele, sőt, törvényileg is tiltották. Szóval a sokak által kedvelt Hannibal Lecter nem éppen a legjobb példakép. De térjünk vissza a jaguárhoz. A jaguárok kiválóan úsznak és gyakran a folyókból szerzik táplálékukat. Teknősöket, fiatal krokodilokat és halat is zsákmányolnak. Fajtásaikkal csak a párzási időszakban vagy a fiatalok területkeresésekor találkoznak. Egy felnőtt jaguárhím tömege átlagosan 90 kg, testhossza körülbelül 2 méter. A Vró és munkatársai által 2005-ben publikált kutatás szerint a jaguár harapás erőhányadosa, vagyis a testtömeghez viszonyított harapáserő körülbelül 114, ami a legmagasabb az összes nagymacska között. Az oroszlánt pedig mindenki ismeri. Sokan csak azért mennek el a cirkuszba, hogy lássák őket. Az oroszlánok egyik előnye az idomíthatóságuk, az ember egyszerűen átveszi a farka vezér szerepét hasonlóan a kutyákhoz. Az idomárok elmondása szerint az oroszlánokkal könnyebb dolgozni, mint például a tigrisekkel. Az állatkertekben is betanítják őket, ami megkönnyíti az etetést, a vizsgálatot és az orvosi ellátást. Az oroszlánok fő tevékenysége a harc. Harc a nőstényekért, a területért és a hatalomért. A vadonban a terület és a nőstények gyakorlatilag egyet jelentenek. A farka elfoglal egy területet, a nőstények vadásznak, a hímek pedig váltják egymást. Elhagyhatják-e a nőstények a farkát? Igen, néhány fiatal nőstény pontosan ezt teszi, ami jót tesz a populáció genetikai sokféleségének. A szaporodás időszakában az oroszlánhím nem tesz különbséget idegen nőstények és saját lányai között. Az emberekre elsősorban az öreg hímek jelentenek veszélyt, akiket fiatal vetélytársak üztek el. Mivel a harcok kegyetlenek lehetnek, a sebesült oroszlán képtelen lehet zsákmányt ejteni, ráadásul mindig vannak vetélytársak, a hiénák is komoly veszélyt jelentenek. Egy felnőtt oroszlánhím átlagos tömege 180 kg, testhossza körülbelül 2 méter. Harapás erőhányadosa körülbelül 112. Ha az oroszlán és a jaguár összecsapna, az utóbbinak a nagyobb harapás ereje ellenére kevés esélye lenne. Az oroszlánok harcra születtek, egész életükben fajtásaikkal küzdenek. Egy felnőtt oroszlán hím testtömege 180-tól 240 kg-ig terjed, testhossza elérheti a 3 métert. A nőstények valamivel kisebbek, átlagos testtömegük 140 kg. De mi a helyzet a tigrissel? Az átlagos felnőtt tigris testhossza nem marad el az oroszlánétól, sőt valamivel meg is haladja azt. Ami a testtömeget illeti, itt is van különbség, körülbelül 50 kg a tigris javára. A szibériai alfaj képviselői még nehezebbek, tömegük elérheti a 350 kg-ot.
Tehát ki a nagyobb, az oroszlán vagy a tigris? A csíkos macska méretben felülmúlja sörényes rokonát. De ki az erősebb? A válasz korán sem egyértelmű, attól függ, mit tekintünk az erőmércéjének. A tigris karmai hosszabbak és élesebbek, elérik a 10 cm-t, míg az oroszlán karmai legfeljebb 7 cm-t. Mivel a tigris átlagosan nehezebb, több izomtömeggel rendelkezik. Állkapcsuk szorító ereje nagyjából azonos és hasonló módon ölik meg áldozatukat, a torkába mélyeztik szemfogaikat. De a küzdelem kimenetelét nem csak a méret dönti el, hanem a harci taktika is. A tigris ütése pusztítóbb erejű, egyetlen csapással képes megölni egy hiénát vagy egy zebrát. Ha a külső jellemzőket nézzük, a tigris az erősebb, de ha a konkrét összecsapások eredményeit vesszük alapul, az állatok királya nem adja fel pozícióját. A tigris harci viselkedése agresszívebbnek tűnik, azonnal támad. Az oroszlán viszont néha vonakodva lép a küzdőtérre, mintha először csak játszana, mielőtt komoly csapásokat mérne. Ennek oka a szociális természetükben rejlik. A tigris egyedül harcol, tudja, hogy nincs kitől segítséget várnia. Az oroszlán viszont a falkával szokott vadászni, és ösztönösen számíthat arra, hogy társai bármikor bekapcsolódnak. A kérdés megválaszolásához tényekre és dokumentált bizonyítékokra van szükség. Számos valós videó rögzít oroszlán és tigris közötti összecsapást. Röviden összefoglalva, a konfliktust általában a tigris kezdeményezi, de visszavonul, miután az oroszlán megmutatja, ki az úr. Az oroszlán magabiztosabban viselkedik és több harci tapasztalattal rendelkezik, a felnőtt hímek folyamatosan küzdenek a területért, míg egy tigris egész élete során talán csak néhányszor keveredik verekedésbe. Az igazságosság kedvéért meg kell jegyezni, hogy a dolognak van egy másik oldala is. Lehet, hogy a tigris nem annyira azért vonul vissza, mert elfáradt vagy megijedt, hanem mert jobban fél a sérülésektől. Ha egy sebesült oroszlánnak pihennie kell, a falka többi tagja gondoskodik róla. A tigris viszont csak magára számíthat, a súlyos sérülés számára halálos ítélet lehet. Ezért választhatja az okos visszavonulást. Te mit gondolsz? Melyikük az erősebb? A jaguárok lenyűgöző állatok. Ezek a ragadozók képesek szinte bármilyen zsákmányt leteríteni, miközben rendkívül rejtőzködők és leleményesek. Meglátni egy jaguárt, ha ő nem akarja, gyakorlatilag lehetetlen. Ezt bármelyik természetkutató megerősítheti. Szerencsére a jaguárok ritkán támadnak emberre, inkább a megszokott zsákmányukat részesítik előnyben. Ahogy már kitaláltad, ma a jaguárról beszélünk. Rajta! A jaguárok a harmadik legnagyobb nagymacskák a világon. A valaha mért legnehezebb jaguár 158 kg-ot nyomott, de általában ennél kisebbek, testtömegük jellemzően 100-120 kg között mozog. A jaguár kizárólag az Új-világban él, Dél- és Közép-Amerikában. A jaguár név valószínűleg a guarani nyelvből származik, a mai Paraguay területén élő őslakosok nyelvéből. A szó jelentése egyetlen csapással öl. Egykor számos indián törzs istenként tisztelte a jaguárt, szent állatnak tartották. A fáramászásban ugyan elmaradnak a leopárdoktól, de ez nem jelenti, hogy ne lennének ügyesek. Elterjedt tévhittel szemben a jaguárok igenis képesek bőgni, az oroszlánnal, a tigrissel és a leopárddal együtt a pantéra nemzetség tagjai, amelyek mindegyike tud bőgni. A dühös jaguár emellett sziszeg és fúj is. A jaguárok képesek oroszlánokkal kereszteződni, bár az így született utódok sterilek, nem képesek tovább szaporodni. A jaguár színezete nagyon hasonlít más macskafélékéhez, az ocelótéhoz, a getardéhoz és a leopárdéhoz, de van egy fontos különbség. A jaguár rozettáiban gyakran egy vagy több kis pont is található a gyűrűk belsejében. Egyetlen jaguár vadászterülete elérheti az 50 négyzetkilométert, sőt, akár annál is többet. A jaguárok kiválóan úsznak, megfigyelések szerint hatalmas távolságokat, akár több 10 kilométert is képesek átúszni. A foltos mintázat minden jaguáron egyedi. A természetben nem létezik két azonos jaguár. Olyan ez, mint az emberi ujjlenyomat. A jaguárok néha még krokodilokra is támadnak, bár főleg a fiatal egyedekre. Egy felnőtt krokodil túl veszélyes lenne még ennek a büszke nagymacskának is. A jaguár állkapcsa az összes macskaféle közül a legnagyobb és legtömörebb.
A Wildlife Conservation Society és az Amazonas Szövetségi Egyetem kutatói 2005-ben dokumentálták, hogy a margai, a jaguár kisebb rokona, képes utánozni a majomkölykök hangját, hogy magához csalja az anyállatokat. Helyi beszámolók szerint a jaguárok és pumák is alkalmazhatják ezt a trükköt, bár ezt tudományosan még nem igazolták. A megfigyelt esetben a felnőtt majmok a segítségre siettek, de szerencséjükre időben észrevették a ragadozót és elmenekültek. Hihetetlen ravasság, nem igaz? A jaguárok kizárólag éjszakai ragadozók, nappal inkább alszanak valamilyen rejtek helyen. A kisebb rágcsálóktól a nagy emlősökig, szarvasokig vagy vízidisznókig mindenre vadásznak. A legrégebbi ismert jaguár fosszília körülbelül 2 millió éves. Rögzítettek olyan eseteket is, amikor jaguárok még óriás anakondákra is rátámadtak, amelyek a bolygó legnagyobb kígyói. A gepárddal ellentétben, amely villámgyors rohammal támad, a jaguár lesből csap le áldozatára. A Proceedings of the Royal Society B folyóiratban 2005-ben megjelent Vró és munkatársai által jegyzett tanulmány kimutatta, hogy a jaguár harapás ereje arányaiban a legerősebb az összes nagymacska között. Ez teszi lehetővé az egyedülálló koponya harapás technikát. Az emberekre rendkívül ritkán támadnak és szinte kizárólag önvédelemből. Egész életüket magányosan töltik és csak a szaporodási időszakban találkoznak fajtásaikkal. Az ősi majaharcosok a legjobbjai, jaguároknak nevezték magukat. Csak nekik volt megengedve, hogy ennek az állatnak a bőréből készült öltözéket viseljenek. Ez volt a legmagasabb harci rang jelképe. A jaguárkölyköknek mindössze a fele éri meg a 2 éves kort. Az őserdő kegyetlen hely, ahol csak a legerősebbek és legügyesebbek maradnak életben. Felhasznált források: Vró S., McHenry C., Thomason J., Bite Club, Comparative Bite Force in Big Biting Mammals and the Prediction of Predatory Behavior in Fossae Taxa, Proceedings of the Royal Society B. 2005. Calleia FDO, Rohe F., Gordo M., Hunting Strategy of the Margay, Leopardus vidi to Attract Prey, Neotropical Primates 2009. Panthera onca Species Profile, U.S. Fish and Wildlife Service. Seymour K.L., Panthera onca, Mammalian Species, American Society of Mammalogists, 1989. Emmons L.H., A Field Study of Ocelots, Phoebis pardalis, in Peru, Revue d'Ecologie, 1988. Quigley H. és társai, Panthera onca, IUCN Red List of Threatened Species, 2017. Hugestein R., Mondorfi E., The Jaguar, Armitano Editores, 1992.